Na, sziasztok srácok, én Danivek, és itt vagyunk egy következő videóval. És igen, most a második csatornán is el fogok kezdeni ilyesmiféle videókat is néha-néha csinálni, mert láttam, hogy azért hiányoljátok. Szóval srácok, ebben a videóban nem más lesz, mint hógolyót fogjuk bezárni a börtönbe. Ugyanis kaptam róla egy olyan jelentés féleséget, hogy ő más nyulakat szokott megölni és megenni őket. És ez szerintem, ott láttam, mint hogyha mozgott volna valami. És ez nem túl egészséges szerintem, hogy mégis csak más nyulakat egy nyúl így bánt, vagy bármiféle ilyesmi. Most nézzétek rá a szegény nyulacskákra, milyen aranyosak már, itt ugrálnak. Szóval őt fogjuk sajnos bezárni ebben a börtönbe. És nem tudom, hogy meddig kell itt lenni a szegénynek, de remélhetőleg minél kevesebb ideig. Szóval srácok, csináljuk gyors egy csákányt. Milyen aranyosak, amik közben itt nézegetnek engem a nyulak. Csináljuk ugye gyors egy csákányt, szedek egy kis követ. Aztán megpróbálok szedni valami kaját valahonnan. Remélhetőleg nem a nyulakat kell megölnünk, mert én nem akarok olyan lenni, mint hógolyó. Szóval csinálok egy kemencét, csinálok kőcuccokat. És aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Nem tudom, hogy mennyi kőre lesz szükségem. Általában ilyen 15 követ szoktam kiszedni. Valahogy mindig úgy emlékszem, hogy kb. Egy annyi szerintem egy elég lesz. 8. Mi a... Valaki betömte a bejáratomat. Lol, na várjatok. Most kiépítek innen. Ki volt az? Srácok, kezdek félni. Valaki biztos vagyok benne, hogy valaki itt járkál. Jó, nem baj. Nem veszük észre nekünk. Az a feladatunk, hogy... Halljátok ezeket a lépéseket? Ezek a nyulak? Ezek remélem, hogy nem ezek, vagy remélem, hogy ezek a nyulak, inkább úgy mondom, mert nagyon kezd ijesztő lenni. Jó, megcsinálom ezeket, csinálok egy kardot, csinálok egy csákányt, és jó, gyors szerzek kaját valahonnan. Nincsenek itt nagyon közelben kaják. Oké, ott vannak a malacok, királyság. Jó, akkor azokat a malacokat lenyírbáljuk gyors. Hát bocsik a malacok, de a nyuszik azok cukibak, mint ti. Szóval ezeket gyors így kicskét így valaki belém villámlott. Hát ez nagyon jó érzés, oké. Megölök annyit, amennyit csak tudok, mert nagyon kell sietnem, mert hogy látom, egyre rosszabbá fordul a helyzet, és biztos vagyok benne, hogy ez ez valahogy így hógolyónak biztos, hogy köze van ez egészhez. Jó, ezeket gyors kisütjük. Remélem, hogy ennyi fa így nagyjából így elég lesz. Jó, és most már csak elvileg várnom kéne. Ebbe a börtönbe kell majd bezárnom. Nyúl, te ne menjél be. Jó. Ebben a börtönbe kell majd őt bezárnom, szóval ezt így óvatosan kéne csinálni. Jaj, na. Meg kell várni a izéket. Én addig lehet, hogy szedek egy kis gombát. Nem tudom, hogy barna gomba van-e itt, vagy csak piros gomba van. Az a gond, hogy itt szerintem csak piros gomba van. Jó, akkor ezt hanyagolom. Lol, az a zombi az átváltozott, srácok, malac emberré. Jó, ez biztos, hogy hógolyó volt. Srácok, ez lehetetlen, hogy ez ne hógolyó legyen. Jó, amúgy, ja igen, ezt nem mondtam már nektek, hogy ezzel a répával kéne majd valahogy becsalogatni őt, mert ugye a nyulak azok szeretik a répát. Szóval ezzel valahogy be kell majd őt tudnom csalogatni ebben a börtönbe. Na, mindjárt is volt az utolsó hús is, nagyon jó. Ezt kiveszem, este lett. Jaj, Istenem, mindig este szoktak történni a rossz dolgok, jó. Elindulok szépen így egyenesen. Elvileg így egyenesen kéne valahogy mennem. Nagyon remélem, hogy igazam is lesz, de nagyon kezd sötét lenni, srácok. Jaj, csak ne spawnoljanak mobok ide. Nagyon jó lenne, ha mobok spawnlása. Ne. És itt vannak ilyen arancsizmás zombik, ne, és ezek meg fognak engem támadni. Jó, Istenem, jaj, nagyon sok, ez nagyon sok lesz, srácok. Jó, ezt hagyjuk. Jó, így egy kicsikét így tovább menekülök. Felmegyek a fák tetejére, talán így biztonságban leszek. Jó, Istenem, merre lehet ez a nyúl? Ó, jó, felépítek hátra, talán meglátok valami érdekeset. Nem nagyon látok semmit, srácok. Aj, hogyan kerültek ide arancsizmás zombik? Nehogy már, és itt vannak már alattam. Hogy kerüljük ki őket? Aj, az a gond, hogy semmi tervem nincsen. Na mindig, kicsikét lejjebb építek. Talán, hogyha ide tudom őket csalogatni, és innen fentről tudom őket ütni valahogy, akkor talán meg tudom őket igen így ölni. Jó, hát ez eléggé hosszú folyamat lesz, az itt a probléma, és erre nem nagyon van időm, mert minél hamarabb meg kéne találni, mielőtt még több nyúlt megölne ez a hógolyó. Jó, leugrok innen és folytatom az utat így előre. Annyit kell csak megjegyezni, hogy így full egyenesen kell majd visszafel menni. Jaj, Istenem. Ó, és ott mennyi nyúl, srácok, és ott van hógolyó.
Hát ezt nem hiszem el. És ott töli őket, jó, ezt meg kell akadályoznom. Ezt meg kell akadályoznom, hógolyó! Azonnal állj, hógolyó! Hógolyó, hógolyó, hógolyó! Nem! Nem! Nem, hógolyó, állj! Te, állj! Ne öld meg őket, nézd meg szegényeket! És elkezdi süt. Nem, fúj, nem, hógolyó, ezt kiveszem. Nem ölöd meg őket. Hógolyó, nézd mi van nálam. Mindegyik rám jön. Ne, srácok, most mindegyik megtámad. Ne, hógolyó. Nem ölheted meg őket. Nézd mi van nálam, répa, ezt te is szereted, igaz? Igaz? Szereted? Táblára fog írni. Jó, nyugi srácok, nyugi, biztonságban vagytok. Ott van még egy kis hús. Jó, ezt most már felveszem. Mi ez? Nyúlláb, fúj. Nem már. Nyúlláb, ezt én így nem. Fúj. Nézzük meg, hogy mit akar írni. Hogy találtál meg? És igen, a répa a kedvencem, gondolom az fogja írni. Így is van. Hát eléggé egyszerű volt, csak egyenesen kellett mennem. És nem tudom, hogy miért, de elkezdett belém villámolgatni, meg valaki elkezdett engem követni. Nagyon olyan érzésem volt. Nem tudom, hogy ez neked mondjuk mennyi közöd van. De szegény nyulak srácok, hogy meg lehetnek rémülve? Meneküljetek! Gyertek! Jó, mindig elkezdett ugrálni. Gyertek, srácok! Gyertek, meneküljetek! Jó, így, kicsikét így be. Jó, oké. Itt egy kicsikét biztonságosabb. Visszamegyek a nyúl, főnyúlhoz. Na, hógolyó, válaszolj a kérdéseimre, és amúgy csak szólok, hogy valószínűleg börtönbe fogsz kerülni ezek után, szóval. De nagyon reménykedj. Ja, az egyik haverom volt. Na, hát, hógolyó, akkor most van egy olyan rossz hírem, hogy nálam van egy répa, nézd. És látom, hogy tetszik neked. Látom, hogy úristen, mennyi nyúl kezd engem támadni. Látom, hogy tetszik, nézd. Ezt megkaphatod, hogyha velem jössz. Na, hógolyó, ne hátrálj. Nézd, milyen finom. Az a gond, hogy szerintem érzi, hogy csapdába fog esni. Nyulak, ti legalább kedveltek engem. Ti legalább követtek. Olyan nehéz ellenállni. Hát, hógolyó, tudom. Tudom, hogy ez a kedvenced. De nem viszel semmi rossz helyre. Dehogy visztek, nyugi, bennem megbízasz. Gyere, hógolyó, gyere, csak köves. Gyere. Gyere, szép. Nem, hógolyó. Oké, nem fogod megkapni. Gyere szépen, és akkor megkapod. Gyerünk, hógolyó. Tudom, hogy rossz kibírni, de... Na, Istenem, szegény nyulak. Rendben van, bocsi. Na, gyere szépen, gyere, köves, és szépen elviszlek téged egy répa dimenzióba. Figyelj, bízhatsz bennem, én már tök sok dimenziót fel tudtam fedezni. Gyere így, az a gond, hogy este van, és nagyon sok mob van, szóval így eléggé nehéz lesz. Jó, így kicsikét így átugrálunk. A creeperökre, meg ilyenekre vigyázzál lehetőleg, meg a zombikra, mert nem túl kedvesek. Na, gyere, jó, közben megvédsz, király vagy, na. Gyere szépen, nappal lett, na, ez kellett már csak, na, hógolyó. Valahogy így egyenesen kéne menni, azt hiszem, a dimenzióhoz, hogy a malacok is szeretik a répát, el is felejtettem. Na, így valahogy így egyenesen kell tovább menni, és mindjárt ott is leszünk, ezen a dombon azt hiszem, hogy át kell vágni. Remélem, nem maradsz le, jó, követsz, azaz. Na, hógolyó, nézd ezt a szép helyet, látod, itt is vannak nyuszik, látod, hógolyó, gyere, nyugi, nem kell félni. Nézd, itt a répa. És itt vannak a barátaid is, látod? Ő is szereti. Ő már a répa dimenzióból jött, esküszöm. Szia, na, nem kell félni, nézd. Ez itt a kis dimenzióportál, látod? Látod, ez egy dimenzióportál. Mi ez? Hát ez mi? Igen, ez dimenzióportál, barátom. Nekem hihetsz. Te átversz! Miért vernélek át? Hógolyó, hát figyelj, gyere be, megmutatom, nézd. Nézd, ez itt a dimenzió. Ne üsd be. Én nem mehetek át, mert én ember vagyok, de itt csak te mehetsz át. Nézd, bedobjam neked a répát, azt akarod? Elviheted, ezt tényleg megkapod. Hidd el nekem, szegény nyulak közben itt nézik, hogy mi a helyzet. Milyen aranyosok már, hogy így követnek engem így a fejükkel. Hiszek a szememnek, ez egy börtön. Ez nem egy börtön, hógolyó. Gyere már vissza, hógolyó, nem kell félni. Nyugi már, hógolyó. Hógolyó, esküszöm, hogy ez egy dimenzió. Ne menekülj! Hógolyó! Csak nézd a szemembe, én soha nem vertem át senkit. No, srácok, nincs szívem. Na, hógolyó, gyere, nyugodtan, nézd, gyere! Gyere nyugodtan, itt a répa, na, nem kell félni, gyere! Nézd, ide be is rakom, nézd, ide bedobom szépen, ott van benne a répa. Látod? Úgy, szépen dob ki a izéket, táblákat. Na, menj be, és amint becsukom, el fogsz teleportálódni a répa dimenzióba. Esküszöm, nem fogok hazudni neked. Na, jó, mozogjál gyorsabban. Ne! Hógolyó! Jó, easy.
Ja, ott a répa, nem hazudtam. Ennyi volt, látod? Jaj, szegény hógolyó srácok. Még ír valamit, azt még úgy nagyjából megpróbálom elolvasni. Na, várjatok, így nem látom. Aj. Hógolyó, várjál, írd le, amit akarsz. Közben, srácok, amúgy én mindjárt elkezdek elbúcsúzni, és elmondani még valamit. Tudtam... nem bírom elolvasni, várjál. Tudtam... Srácok, ezt én nem bírom, várjál, ide felépítek. Így esetleg, így sem. Istenem. Azt várja, hogy kinyissam. Tudtam, hogy átversz. Ezt megkeserülöd. Jaj, Istenem, így. Jaj. Na, srácok, nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, akkor csapostok el, és iratkozzatok fel a csatornámra. Hát szegény nyúl, igazából nem lesz sokáig itt bent. Amíg, addig lesz itt, amíg meg nem tanulja, hogy nem szabad más nyilaknak ártani. Szóval, srácok, nagyon szépen köszönöm a megtekintést, és hogyha esetleg csapattok egy lájkot a videómra, és hogyha feliratkoztok. Szóval, srácok, én Dani voltam, és nagyon szépen köszi mindent. Sziasztok!